Megjöttünk. Hadd adjak egy tanácsot. Légy őszinte. Többet tud, mint képzelnéd. Végre. Isten hozott. Mint nyilván kitaláltad, én vagyok Morpheus. Nagyon megtisztelsz. Nem. Te tisztelsz meg engem. Tessék, gyere, ülj le. Gondolom, most úgy érzed magad, mint a mesében Alice, mikor a nyúl üregébe esett. Körülbelül. Igen, látom a szemedben. Úgy nézel, mint aki elfogadja, amit lát, mivel azt várja, hogy felébred. Furcsa mód, majdnem ez az igazság. Te hiszel a sorsban, Neo? Nem. Miért nem? Jobb az a tudat, hogy én irányítom az életemet. Pontosan tudom, hogy mire gondolsz. Hadd mondjam el, miért vagy itt. Azért, mert tudsz valamit. Bár nem tudod megmagyarázni, de érzed. Érezted egész életedben. Valami baj van a világgal, nem tudod mi az, csak azt, hogy van. Mint egy szilánk az agyadban, ami megőrjít. Ez az érzés hozott el hozzám. Tudod, hogy miről beszélek? A Matrixról? Akarod tudni, hogy mi is az? A Matrix mindenütt van. Körülvesz minket. Még most ebben a szobában is. Azt látod, ha kinézel az ablakon, vagy ha bekapcsolod a tévét. Mindig érzed, mikor munkába mész, vagy épp templomba, mikor befizeted az adót. Ez a világ, mellyel eltakarják szemed elől az igazságot. Az igazságot? Hogy egy rabszolga vagy, Neo. Megkötözve születtél, mint mindenki. Egy börtönben, mely érzékszerveiddel fel nem fogható. Börtön az elméd számára. Sajnos nem lehet elmondani, valójában mi a Matrix. Látnod kell a saját szemeddel. Ez az utolsó esélyed. Aztán már nem fordulhatsz vissza. Ha a kéket veszed be, a játéknak vége. Felébredsz az ágyadban, azt hiszel, amit hinni akarsz. De ha a pirosat, maradsz csodaországban. És én megmutatom, milyen mély a nyúl ürege. Ne feledd, amit kínálok, csak az igazság. Semmi több. Gyere velem.